Csak nem 8 milliárdan vagyunk a bolygón. A Föld lakossága az elmúlt 200 évben a 8-szorosára nőtt. Csak mielőtt ezeket a mondatokat végigmondom, 16 gyerek születik meg a világban. Sokak szerint rövidesen lakhatatlanná válik a bolygó, és fel kell készülnünk a legrosszabbra. De biztos, hogy megállíthatatlan a népesség növekedése? Nézzünk utána! A történelem túlnyomó részében a Föld népessége csak pár százmillió volt. A tartós növekedés a mezőgazdasági forradalom következtében indult el. A lendületet azonban háborúk, éhínségek és járványok gyakran korlátozták. Az első ipari forradalom innovációi miatt a népességnövekedés felgyorsult, így 1804-re elértük az 1 milliárd főt globálisan. A második ipari forradalom után tovább nőtt az életszínvonal és csökkenni kezdett a halandóság is. Így 1927-ben már 2 milliárdan, 1960-ban pedig 3 milliárdan voltunk. Majd a 60-as években szó szerint egekbe szökött a Föld lakossága, és 40 év alatt konkrétan megduplázódtunk. A növekedés pedig azóta is tart. A túlnépesedés veszélyeire először Thomas Malthus, egy angol közgazdász figyelmeztetett. Úgy vélte, hogy a népességnövekedés üteme miatt előbb-utóbb nem lehet elegendő élelmet előállítani. A 20. században pedig Paul Ehrlich biológus azzal vált híressé, hogy a 70-es, 80-as évekre tömeges katasztrófákat jósolt a túlnépesedés következményeként. The only hope that there is that we will be able, at least in the United States, through the political process, to get a government that's courageous enough to say, look, we're overpopulated and we have to have population control and start moving in that direction. Azóta is sokan rendszeresen figyelmeztetnek a veszélyre. The fundamental truth that Malthus proclaimed remains the truth. There cannot be more people on this earth than can be fed. All these things we talk about wouldn't be a problem if there was the size of population that there was 500 years ago. The population is going to get so big that feeding everybody and maintaining the environment is going to be impossible. What do you see as the biggest challenges in conservation? The growing human population. A népességrobbanás megelőzésére több megoldási kísérlet is született. Az ENSZ például ezekben az országokban népességmoderációs programokat vezet. Ezeket még a Disney is népszerűsítette. This family is doing well. But now let's paint another picture of this family. And suppose that in time more and more children are born. The mother will have too much to do. She'll be tired and cross, and her health will suffer. The children will be sickly and unhappy, with little hope for the future. Máshol radikálisabb módszerekkel próbálkoztak. Peruban több mint 250 000 nőt sterilizáltak, hogy kevesebb gyerek szülessen szegénységbe. Kínában pedig bevezették a brutális egy-gyerek politikát. Más csoportok egyenesen a gyermekvállalás ellen kampányolnak. VEMT, ça veut dire Voluntary Human Extinction Movement, donc le mouvement pour l'extinction volontaire de l'humanité. Faire des enfants, c'est mauvais pour la planète dans le sens où on est déjà assez nombreux en fait aujourd'hui sur Terre et A gyermektelen életmódot már több könyv is hirdeti. A TikTokon pedig hódít a gyermektelenség mellett döntöttem hashtag. Erre több elemzés is ráerősített, amelyek a gyermekek környezetre gyakorolt káros hatására hívják fel a figyelmet, mint például ez a 2017-es svéd tanulmány. Így nem csoda, hogy egyre kevesebb fiatal szeretne szülővé válni. Túl sok gyerek van ma úgyis a világon, úgyhogy jobb, ha kevesebben lesznek szerintem. Én nem szeretnék gyereket. De biztos, hogy ilyen égető problémát jelent a túlnépesedés? A helyzet árnyaltabb. Úgy tűnik, hogy a globális katasztrófa, amitől sokan tartottak, nem következett be. Mit jelent ez? Például az alultápláltság szintje a fejlődő országokban 40 év alatt 25%-ról 12%-ra esett vissza. Ráadásul az ENSZ szerint annyi élelmet állítunk elő globálisan, ami 10 milliárd embernek is elég lenne. A probléma tehát nem a mennyiség, hanem sokkal inkább az elosztás és a pazarlás. Más felmérések szerint a globális extrém szegénység aránya 1960 óta 44%-ról 9%-ra csökkent. Az átlag életkor a világ minden részén jelentősen megemelkedett, a gyermekhalandóság pedig számottevően lecsökkent. Magyarul több az ember, de átlagosan jobban is élnek. De mi a helyzet a népesedéssel? Bár a Föld lakosságának a száma továbbra is növekszik, ennek a mértéke egyre inkább csökken. Az ENSZ adatai szerint a globális népesség tavaly emelkedett az elmúlt 50 évben a legkisebb mértékben. Sőt, 2050-re 61 országban várható népességcsökkenés. A legfrissebb előrejelzések szerint az emberiség létszáma 2086-ban érheti el a maximumot, amikor körülbelül 10,4 milliárdan leszünk. Onnantól pedig világszinten is csökkenés várható.
Egyedül vagyunk, Tibor. Egyedül. A demográfusok ezt a jelenséget az úgynevezett demográfiai átmenet elméletével magyarázzák. Ez szerint az első fázisban a termékenységi ráta és a halandóság egyaránt magas, így a népességszám többnyire stagnál. A második fázisban általában az életszínvonal emelkedése miatt a halandóság jelentősen lecsökken, de a születések száma továbbra is magas, így a népességszám növekedése felgyorsul. A harmadik fázisban a születések száma mérséklődik, így a növekedés lelassul. Végül a negyedik fázisban a születések és a halálozások száma egy alacsony szinten stabilizálódik, így az adott társadalom stagnálni vagy fogyni kezd. Ezeken a stádiumokon azonban a világ országai nem egyszerre mennek át. A nyugati országokban például a termékenységi ráta szinte kivétel nélkül 2 alatt van, így a lakosságuk csökkenő tendenciát mutat, azaz a demográfiai átmenet végén tartanak. Ennek épp az ellenkezőjét tapasztaljuk sok fejlődő országban. Egy szimuláció szerint a következő 1000 gyerek túlnyomó része így ezeken a területeken születik majd meg. Persze ellenpéldák is vannak. Banglades termékenységi rátája 50 év alatt 6,9-ről 2,0-ra csökkent, Indiáé pedig 2,2-re. A globális népesség csökkenéséhez hozzájárul még az életszínvonal emelkedése, az urbanizáció, a fogamzásgátlás elérhetősége, illetve a korábban már említett korlátozó jellegű kormányzati politikák is. Ez azt jelenteni, hogy a népesedésnek semmilyen hatása nincs a bolygó állapotára? Nem. De azt igen, hogy nem ez a döntő tényező. A környezetterhelést az IPAT formula segítségével számítják. A népesség, a fejenkénti fogyasztás és az emberi technológia erőforrás igényének szorzata adja a környezetterhelés mértékét. A fogyasztásban például nem a szubszaharai országok járnak elől, akármilyen magas is a népességük. Ez látható az egyfőre jutó GDP arányában, de a fejlett országokban az emberek ökológiai lábnyoma is nagyobb. Sőt, míg egy átlag amerikai 16 tonna széndioxidot bocsát ki egy évben, addig egy magyar 4,3 tonnát, egy tanzániai pedig csak 0,2 tonnát. Így Európában attól félni, hogy népességrobbanást idézünk elő, komolytalan. Ez még inkább igaz Magyarországon, ahol a termékenységi ráta még mindig csak 1,6 körül van. Ugyanakkor mindannyian felelősek vagyunk a döntéseinkért, mert nem mindegy, hogy mit hagyunk a következő generációra. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.